My name is Mary Lennox, and my uncle owns this house. I'm Colin Craven, and the uncle you speak of is my father. We're cousins. When was the last time you used your chair? I've never been able to walk. We could go outside and who knows? You might feel better. Ezen a héten láthatják a Titkos kert című klasszikus mese új adaptációját Colin Firth és Julie Walters főszereplésével. Féktelen optimizmus árad ebből a történetből, ezért annyira időtálló. It's beautiful. Magic. Secrets. Good morning. Ellie. David, hi. It's been a long time. 20 years. We should catch up. Nia Long és Omar Epps új filmje, a Halálos viszony, egy pörgős, romantikus thriller, amelyben senki sincs biztonságban. Főszereplőként és producerként is dolgoztam ezen a filmen, és nem voltam hajlandó engedni semmiből, amiben hittem. Nem csak saját magam, hanem a nézők miatt sem. This is such a great song. Hello? Is anyone there? Somebody? What, you want me to tell them what happened? Well, two people got cramps and they're spreading. We were all very hyper about it. And I have to go shower some people. See you later. Barack Obama pedig elkészítette első filmjét. A Crip Camp, a Disability Revolution az önkéntesség erejéről szól. Az mindig is egyértelmű volt, hogy a táborban kell lezárnunk a filmet. Ott, ahol minden elkezdődött. We will no longer allow the government to oppress disabled individuals. And I would appreciate it if you would stop shaking your head in agreement when I don't think you understand what we are talking about. Action! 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 Felvétel indul. Shall I tell you a story? It's the story of an orphan girl who was sent to live in a mysterious house. If you cause me trouble, I'll have you sent away in an instant. You understand? Where she discovered something magical. Something secret. But let me start at the beginning. A Titkos kert egy árva kislányról szól, aki szigorú nagybátyjához kerül, ahol azonban élete mégis csodálatossá válik, miután felfedez egy különleges kertet. A Titkos kert egy egyetemes történet. Világszerte kiadták, és szerintem ma is olyan könnyű vele azonosulni, mint az 1911-es eredeti kiadásakor. Az a történet elhanyagolt emberekről szól, ezért olyan megható. A karakterek magányosak, elhanyagoltak, és talán depressziósak is, de egymás segítségével mégis rálelnek a fényre. My name is Mary Lennox, and my uncle owns this house. I'm Colin Craven, and the uncle you speak of is my father. We're cousins. When was the last time you used your chair? I've never been able to walk. We could go outside and who knows? You might feel better. Nagyon érdekes kettőség jellemzi a történetet, mert egyrészt mély és sötét, másrészt viszont nagyon reménykedő, optimista és színes. Colourful it's all going to be. Mrs. Medlock says you're cluttering up the place. She'd have me send you away to school. I don't want that, sir. I like it here. Then we will find you a governess. No, I've no need of a governess. I've too much to learn here at Misselthwaite, sir. This place has nothing to teach you. I want to play out of doors. It's too hot to do so in India. I'm obliged by law to have you taught. And we'll need to break the law, won't we? Dixie Eggerik azért imádja Mary karakterét, mert fiatalkora ellenére erős, független nő.
Mary nagyon eltökélt lány, aki nem igazán fogad el nemleges választ. Elég makacs, de ezt is szeretem benne, mert emiatt is olyan erős, úgyhogy ez jó dolog. Hamar megtaláltam a közös nevezőt Dixie-vel. Nagyon kedves, aranyos lány, ráadásul kiderült, hogy ugyanazokat a dolgokat és játékokat szeretjük, úgyhogy hamar összebarátkoztunk. Már a próba felvételek alatt. Colin, there's a good friend I'd like you to meet. Hold it out, he'll come. He's here. The dog. Just hold it out. He wants to say hello. I can see. He took it from my hand. He did. Now he's licking my hand. He does that. It tickles. Eden Hayhurst azért szerette Colin karakterét, mert viccesen eltúlzottan nagy egója van. Azt imádom benne, hogy gyenge és vékony srác. Mégis sokkal jobbnak és erősebbnek képzeli magát mindenkinél. Hihetetlenül nagy egója van a termetéhez képest. Dixie és Eden fantasztikus tehetségek. Már a próbafelvételek során lenyűgöztek. Lehet, hogy ránézésre rutinos vén róka vagyok, de rá kellett jönnöm, hogy sokat tanulhatok a fiataloktól. This is as good as my ears have had. A rendező Mark Mandon beleszeretett a forgatókönyvbe, amely tökéletesen modernizálta a jól ismert karaktereket. Jack forgatókönyve teljesen lenyűgözött. Imádtam. Nagyszerűen modernizálta a klasszikus irodalom egyik gyöngyszemét. Nagyon megörültem, amikor kiderült, hogy Mark Mandon rendezi a filmet, és rám is számítanak, mert már dolgoztam vele, és fantasztikus élmény volt. Mark zseniális, fantasztikus elképzelései voltak a filmmel kapcsolatban. Who are you? I'm digging. I need you to keep a secret. Why have you just spat on yourself? If you're too much of a lady, then there's no... I'm no lady, sir. Bízom benne, hogy a nézőknek eszükbe jut a film hatására, hogy a természet gyönyörű. You know, nature's really beautiful. What if I were to tell you I know of a magical place, capable of extraordinary things? I'd say that you were lying. Do you trust me? You know what you risk? It's worth the risk. Magic is on our side. Lehet, hogy valaki elsőre szörnyűnek és undoknak tűnik, de ha megismerjük, kiderül, hogy valójában nagyon is kedves, és csak egy varázslat kellett hozzá. Ez egy gyönyörű, lélekemelő történet, amelyben a gyerekek a kerthez hasonlóan kivirágoznak. Ez a film a rácsodálkozásról, a szeretetről, a családról, a gyászról és a barátság erejéről szól. Your excitement could kill him. Colin needs to live. This house is so pretty. Manapság mindenki folyton a telefonját vagy a laptopját nézi. Én sem vagyok kivétel. De remélhetőleg ez a film arra ösztönzi az embereket, hogy megcsodálják a természetet. Féktelen optimizmus árad ebből a történetből. Ezért annyira időtálló. It's beautiful. Magic. Secrets. Hope you don't mind the last minute plus one. Hi, I'm David. You guys want a tour? A halálos viszony története egy ártalmatlannak tűnő véletlennel indul, amelyről hamar kiderül, hogy valójában egy veszélyes szociopata terve. Nagyon élveztem, hogy egy ilyen karaktert játszhatok, mert igazán elengedhettem magam, és nem kellett betartanom a szabályokat. You don't return my calls, you don't return my text. I am married. No one has to know about us. Us? There is no us.
You did it. New house. I'm headed there now. This is a big lifestyle change. You think it was a mistake leaving the city? No, I don't think it was a mistake. It's our time. You stuck with me. A halálos viszonyban egy pár a tengerpartra költözik a nagyvárosból, hogy ott vállalkozzon, de a dolgok furcsa fordulatot vesznek egy régi barát felbukkanásával. Ellie sikeres ügyvédnő. Egy hatalmas jogi vállalatnál dolgozik. Egyszer csak úgy dönt a férjével, hogy a tengerpartra költöznek a városból, hogy a víz közelében lehessenek, és megpróbálják feléleszteni a köztük lévő szikrát. Ellie pedig saját ügyvédi irodát is nyit. It's our time. Azonban mielőtt beindulnának a dolgok, Ellie találkozik Omar Epps karakterével, Daviddel, az informatikai guruval, aki a csoporttársa volt az egyetemen. 20 years. You look like it's been 20 minutes. David hihetetlenül intelligens és nagyon ijesztő. So tell me, how come you and I never dated? Well, probably because you were too busy dating those other guys. Oh. Maybe I was just waiting for you to ask. Maybe I didn't want to get my heart broken. Well, maybe we're just preserving the friendship. I'll drink to that. Friendship? You're a bad influence. But let's say, what if I had asked you out? Would you? Well, I don't know that I remember you looking this good back then. I got a confession to make. Please? I knew you worked at the firm before I took the job. Really? Yeah. Janice inquired about my services. I found out you worked there. I figured it'd be fun for us to catch up, work together, you know? I hope you don't mind. No, not at all. I gotta tell you, if things had worked out differently, you would never feel like you're sleeping with a stranger. If only. Az Ellie Warrent alakító Nia Long volt a film producere is, és ez volt az első alkalom, hogy egy thrilleren dolgozott. Pár hónappal ezelőtt néztem meg egy pszichológiai thrillert, és közben tudatosult bennem, hogy én még sosem szerepeltem ilyenben, és soha nem is kaptam ilyen felkérést. Aztán néhány hónappal később került hozzám ez a forgatókönyv. Egyértelműen jelnek vettem. Ennél a szerepnél különösen fontos volt, hogy megfelelően keltsük életre a forgatókönyvet, és igazán hülyek maradjunk az alapanyaghoz. Ugyanakkor minél fordulatosabbá is tegyük. You trust me? No, I don't trust you. Come on. Tie back my hands, take what you need. I'm at your command, yeah. So have mercy on me. I'll do what you want, do as you please. Can't take anymore. Won't you come rescue me? Please set me on fire. Please set me on fire. Please set me on fire. A David Hammondot alakító Omar Epps nagyon örült, hogy végre rossz fiút játszhat. Nagyon izgalmas volt felépíteni ezt a karaktert, mert igazából minden benne zajlik le. Egy komplett belső világot kellett összeraknom. Ez komoly kihívás volt, de nagyon élveztem. You want to be discreet? I need you to leave me alone. Azért vonzott ez a szerep, mert én lehettem a rossz fiú.
David látszólag kedves, barátságos fickó, de valójában nagyon sötét dolgok rejlenek benne. Az pedig mindig a habatortán, ha táncolhatok egyet a jó barátommal, Nia Longgal. 1000 éve imádom Omárt. Ebben a szakmában nőttünk fel, olyan, mintha a bátyám lenne. Nagyon hasonlóan látunk mindent. Mindenkinek kell egy olyan ember, akivel őszintén beszélhet bárkiről, és Omar nekem pontosan ilyen. Nagyon élveztem, hogy egy ilyen karaktert játszhatok, mert igazán elengedhettem magam, és nem kellett betartanom a szabályokat. I hope you don't mind the last minute plus one. Hi, I'm David. You guys want a tour? A Marcus Warrent megformáló Steven Bishop alig várta, hogy Nia Longgal dolgozhasson és tanulhasson tőle. Nia igazi profi. Nagyon régóta rajongok érte. 12-13 éve volt szerencsém megismerni őt, és hamar jó barátok lettünk. Nagyon örülök, hogy most végre együtt dolgozhattunk, láthattam őt munka közben, és sokat tanulhattam tőle. I am married. No one has to know about us. Us? There is no us. Mielőtt felvettük volna a nagy összecsapást, rengeteget futottam a homokos tengerparton edzőcipőben, hogy jó formában legyek, mire rögzítjük a jelenetet. Nagyon fontosnak tartom a részleteket, mert ezektől lesznek emlékezetesek a karakterek. Főszereplőként és producerként is dolgoztam ezen a filmen, és nem voltam hajlandó engedni semmiből, amiben hittem. Nem csak saját magam, hanem a nézők miatt sem. Tudom, milyenek vagyunk, és remélem, jól mutattam be. We were meant to be together. Everything he's done has all been to get to me. This is such a great song. Hello? Is anyone there? Somebody? The world always wants us dead. We live with that reality. At the time, so many kids just like me were being sent to institutions. It was just a continual struggle. A Crip Camp, a Disability Revolution egy olyan 1971-es nyári tábort mutat be, amelyből aztán egy egész politikai mozgalom nőtte ki magát. A film első változata 2,5 órás volt, mert mint minden dokumentumfilm fokozatosan bontakozott ki. If you don't demand what you believe in for yourself, you're not gonna get it. I wanted to be part of the world, but I didn't see anyone like me in it. I hear about a summer camp for the handicapped run by hippies. Somebody said you probably will smoke dope with the counselors, and I'm like, sign me up. Come to Camp Jeanette and find yourself. There I was in Woodstock. A Crip Camp, a Disability Revolution készítői több órányi archívfelvételből állították össze dokumentumfilmjüket. Kezdettől fogva biztosak voltunk benne, hogy egy egész estés filmet kell készítenünk, mert csak így tudjuk jól bemutatni a táborban történteket, és megadni a film ívét. Láthatjuk, hogyan változtatta meg a tábor szellemisége, és ezeknek az embereknek a kitartása az egész világot. You might take one every day, but you probably haven't thought about the layout of an elevator, unless you're a person with a disability. Chances are that you don't really think about any of the human-made physical structures you access each day. Architects and engineers refer to these things and spaces as the built world. It's a world that determines how we live and where we work. You might not have noticed, but much of that physical environment has quite literally been shaped by laws that protect the rights of people with disabilities. Barack és Michelle Obama executive producerként dolgoztak a filmen, hogy bemutathassák, mennyit fejlődtek a fogyatékkal élők jogai. Üdv mindenkinek! Hello, Andrea! Bíztam benne, hogy hozol egy kis sütit, bár virtuálisan nem lenne egyszerű átadnod.
A Crip Camp az első film, amelyen volt szerencsénk producerként dolgozni. Igazán megindító volt látni ezeket a fiatalokat, akik azzal a meggyőződéssel jöttek el a táborból, hogy egy globális mozgalom élharcosai lehetnek, képviselhetik magukat és javíthatnak a helyzetükön. Elmondhatatlanul sokat jelent a közösségünknek, hogy bemutathatjuk a Crip Camp történetét. Before the ADA, most people with physical disabilities couldn't access public transportation. It meant that many people couldn't even leave their homes. But nowadays, public transportation has become accessible for many, adding features like ramps, accessible seating, and elevators in some subway stations. The ADA also has provisions for streets and sidewalks. They can be inaccessible to wheelchair users and people who are blind or low vision. You know those small ramps you see everywhere built into the pavement? Those are curb cuts, and they're meant for a disabled person to safely navigate the streets, not just for your scooter. So now, not only can a wheelchair user easily maneuver between the sidewalk and the street, but a blind or low vision pedestrian can also know when they've reached a street. A film főszereplője, Judy Heumann, a fogyatékkal élők jogainak egyik élharcosa, és rengeteget tett azért, hogy egyenlő bánásmód illesse meg őket. Hogy van, Judy? Köszönöm jól, elnök úr. Ön? Ön szerint milyen kapcsolat van az aktivizmus, a tüntetések, a társadalmi megmozdulások és a kormány között? Már a legelején ki kellett derítenünk, hogyan hozzák és vezetik be a törvényeket. Mindig együttműködtünk a városok és az iskolák vezetőségével. Nem is érhettünk volna el eredményeket összefogások nélkül. Inaccessible buildings and transportation provided a routine reminder that the built world was made strictly for the non-disabled. But all that partially began to change with the Rehabilitation Act of 1973, specifically with the enforcement of Section 504 that prohibits federally funded programs, agencies, and buildings from discriminating against disabled people. Section 504, as it is commonly known, also paved way for the historic signing of the ADA, or Americans with Disabilities Act in 1990. A két író-rendező, Nicole Newnham és James Lebrecht több mint egy évig vágta és szerkesztette a filmhez használt anyagokat. A film első változata 2,5 órás volt. Egy kicsit hosszabb, mint gondoltuk, mert mint minden dokumentumfilm fokozatosan bontakozik ki. Arra törekedtünk, hogy megpróbáljunk összehozni egy 90 perces verziót, amelyből szintén kiderül, hogy mennyire fontos volt a tábor, és milyen sokat változott ezeknek az embereknek az élete. It can't just be on us as disabled people to be making these changes. It really has to be a societal change. The ADA actually improves access for all. I mean, think about it. You've probably used the elevators in the subway station. There were some before the ADA, but now entire systems have them. And that's just one example of how we all benefit from the ADA every day. Megismerkedtem az egyetemes tervezés koncepciójával, ami azt jelenti, hogy ha olyan épületeket húzunk fel, amelyek megkönnyítik valaki helyzetét, azzal összességében mindenki jól jár. So, on any given day, when you do end up using an ADA feature, you have a generation of disability rights activists to thank for that convenience. Az mindig is egyértelmű volt, hogy a táborban kell lezárnunk a filmet. Ott, ahol minden elkezdődött, hiszen így érhetett teljesen körbe a filmben bemutatott emberek élete. Úgy döntöttünk, hogy összevágjuk az archív felvételeket a táborba való visszatérés során készült képsorokkal. Aláfestésként pedig Neil Young gyönyörű dalát, a Sugar Mountain-t választottuk. Nagyon örülök, hogy sikerült elkészítenünk ezt a jelenetet ezzel a bizonyos dallal, mert így elérhettük a kívánt érzelmi hatást a film végén. Rehabilitation program has been vetoed by the president because it was cost prohibitive. We decided we were going to have a demonstration. You get the call to action, to the barricades. A small army of the handicapped have occupied this building for the past 11 days. So many people from Camp Jeanette found their way into the building. The FBI cut off the phones. The deaf people went, we know what to do. That's how we communicated to the people outside the building. The Black Panther Party would bring a hot meal. We were like this. We are the strongest political force in this country. We will no longer allow the government to oppress disabled individuals.
And I would appreciate it if you would stop shaking your head in agreement when I don't think you understand what we are talking about.